Néhány éve hagyomány már a megyei nyugdíjasok szövetségénél, hogy karácsony előtt összegyűlnek és megünneplik az adott évben jubiláló házaspárokat a házasságuk megkötésének évfordulója alkalmából. Az idei évben is oklevéllel és ajándékcsomaggal ismerték el az együtt töltött időt. Nagyon fontos ennek a rendezvénynek azt gondolom az üzenete, hiszen úgy tűnik nagyon sok esetben, mint a házasság intézményét támadások érnék, vagy kiüresedne, sokan temetik is ezt a életre szóló köteléket. Az itt lévő emberek életpéldája azt mutatja, hogy igenis vannak kitartó párok, és azt gondolom, hogy így érdemes érni az emberi életet, hogyha egy életen keresztül hűségesek tudnak maradni. Idén három házas pár a 65., hat pár a 60. és 26-an az 50. évfordulójukat ünnepelték. Hagyomány, hogy a Megyei Nyugdíjszövetség minden év december elején megyei karácsonyi ünnepséget szervez mindazoknak a nyugdíjas egyesületek, nyugdíjas klubok tagjainak, akik a szövetséghez tartoznak. Minden évben több százan gyűlünk össze, korábban a nyíregyházi főiskola Besenyei termébe volt megszervezve az ünnepség, de ma már azért is fizetni kell, és sajnos a szövetségnek nincs pénz arra, hogy külön bérletért fizessen, és azt gondolom, hogy legalkalmasabb helyszín egyébként meg a templom, az Isten háza, hiszen a mi időseink még hála Istennek, istenhívők nagy többsége, és azt gondolom, méltó helyet találtunk. A mai ünnepségen a szövetség 20 éve működő havilapjának, az 1000 példányban megjelenő nyugdíjas életszerkesztő bizottságának is elismerő oklevelet adtak át.